Sziasztok! Bemutatom a képre link szerkesztést. Mondjuk, aki nem tudja, annak elég nehéz. Tehát először is feltöltöttem a képet, és hát ide szeretném, mert ez a fő oldalam lesz. Még nincs semmi itt. És hát azt szeretném, hogy itt a fő oldalamon, és ne itt oldalt, ezt majd innen kiveszem. De most akkor elmegyek a vendégkönyvembe, rákattolok. Itt a vendégkönyvem, ebbe sincs még semmi, de nem is ez a lényeg. Itt fönt leveszem a képet. Tehát levettem a linket innen, máshol, és akkor visszamegyek a fő oldalamra, mert ugye ott van ez a kis oldalka lesz belőle, és akkor erre rákatlok a ceruzára, megjelenik ez a kis lapocska. Itt hogyha újat indítunk, akkor itt van itt egy írás, azt ki kell törölni. Most csak egy ilyen sima jobbegér klikkel megjelenik egy beillesztés, megjelenik ez, és akkor beklikkelem ezt a linket. És ott kell, hogy legyen, és nem jó. Mert Firefox-szal vagyok. Puf neki. Ez nem jó így. Hát kellett lépnem az Internet Explorerre, mert sajnos nem tudom a másikat megjelölni. Tehát átléptem az Explorerre, kis szünetet kellett tartanom, és itt nem látszik semmi, sajnos, mert itt egész másképp mutatja az oldalamat, de nem baj, engem nem zavar. Tehát a linket, ahogy előbb mutattam, csak akkor nem jelent meg. Itt egész más a tábla is. Előbejegyeztem, és egy ilyen kékes lesz. Ezt így behúzom, hogy így legyen. És én középre szeretném, azt is beállítom. Na most én itt nyitok egy másik lapot, hogy hát ugye kell a kép is, amit feltöltöttem. Elmegyek az oldalra, és akkor itt a képtárba elmegyek a képemért. Vendégkönyvem, kicsit nehéz látni itt ezen az oldalon, és itt a kis vendégkönyvem, erre rákattolok, hogy nagyba legyen, és ezt leveszem. Ezt a tulajdonságok, mert most nekem így jelenik meg, leveszem, máshol, ez már nem kell, ez sem kell, és akkor megyek a fő oldalamra. Le is veszem. Tehát most visszajöttem ide, most ugye be van húzva itt szépen ez az egész, akkor ide kattolok, és ide beteszem a kép linkjét, és egy okét még így bal egér gombbal, hogy lássam a képet. Ha látom a képet, akkor tökéletes egyelőre, de még van egy fontos, hogy itt a kék, amit kell, hogy lássunk, és akkor biztos, hogy jó lesz a kép. Ha ez rendben van, egy Enter ütéssel lejjebb, mert akkor utána több díszítést nem tudsz tenni. Felülre is kellett volna egy díszt tenni, de nem baj, most a kép a lényeg, a kép link. Egy Enterrel lejjebb megyek, hogy az a kis irányzék mutassa, hogy ott állok, akár még egyet is, az már nem számít, és így, ahogy van, egy mentést csinálok. És ha ez megvan, meg kell várni, míg betölt, itt a vendégkönyvem, és kattinthatós a kis könyvecském, és bevitt az oldalra. Most én innen ki fogok lépni, és átmegyek a Firefoxba, mert ott sokkal jobban látható. Ebből ki is lépek, és a Firefoxra rámegyek.
Tehát itt látható a képem, amit csináltam. És látszik is az egerem, hogy itt másképp van, és itt megmutatja, hogy rá tudok kattolni. Tehát a link az jó, az megvan. Tehát a lényege, hogy így legyen, amikor ezt a két műveletet megcsináltad vele, a képpel és a linkkel, akkor így most már nem látod, ugye, mert már így van lementve. Így már semmit nem látsz. De a lényeg, hogy kattinthatós a link. Mondjuk a képeket, ha szeretnél feltenni, most én keresek valamilyen kis képet, mondjuk PNG díszek, most nagybetűvel ír, de nem baj. Nem is tudom, miért keressek, nem saját, nem baj, megnézzük. Hát, mondjuk ezek nagyon jók, de nem az én oldalamra, nem szépek. Ó, hát itt meg egy ilyen nyáriak vannak. Hát belesek ide, megnézem, hogy itt mik vannak, mi újság itt. Végül is most nem az számít, hanem az, hogy mondjuk ez jó lesz. Erre rákatolok, ezt leveszem a kép linkjét. Nem jó, mert megnyitom új lapon, és úgy veszem le, mert úgy nem lehetett másképp. Tehát most akkor ezt fogom kép címének másolása, és akkor elmegyek az oldalamra, és akkor itt szépen azt a linket, amit levettem, ez nem számít, hogy látod, nem úgy lett elmentve, mert itt fönt is kellett volna egy enter ütéssel, hogy lejjebb, de lehet, hogy lejjebb is tudom rakni. Na most, ha netán így jobbra sikerül a képed, akkor itt tudsz ide kattolni, hogy középre legyen. Én már eleve úgy állítottam be. És most én szeretném, hogy egy kicsit, hoppá, nem mentjük el, mégsem, akkor megmarad minden. Akkor csak annyit mutatok, hogy ide a kép alá, a könyvecske alá teszem a képlinket, vagy a kis díszképet. Tehát ide fogom helyezni. És ez már eleve automatikusan beugrik. Ezt ide kattolok, megfogom, és akkor beillesztem, és már kész is van. És ott a kis díszem, és egyelőre most ennyit. És így meg, hogy ez nagy képlet, látszik is rajta, már nagyította is az oldalt. Szétnyújtotta egy kicsit. Azért kell vigyázni, hogyha ide oldalra, mert ide oldalra is lehet díszeket rakni, akkor elnyomja, és akkor ilyen csúnya, deformált, nagy lesz az oldal. Tehát gyakorlatilag oda vagy ilyen kis pici, kis apró, kis akármilyen kis díszeket kell rakni, mert van nagyon sok fajta. A középső végül is jó, mert jó ez az arány, nem is az. Hát ezt szerettem, ennyit